Valaki ír a kezeddel. Versek vasárnap délután. Csak tolpihék az üres olban, csak csillagok az ég helyett. Pilinszky János versei. Aranykori töredék. Öröm előzi, hirtelen öröm, ama szemérmes, szép anarchia. Nyitott a táj, zavartan is sima, a szél sikált a torlaszos tetőkre, a tengerkőre, háztetőre látni, az alkonyati rengeteg ragyog, kimondhatatlan jól van, ami van, minden tetőről látni a napot. Az össze-vissza zűrzavar kitárul, a házakon s a házak tűzfalán, a világ végi üres kutyaólban aranykori, és ugyanaz a nyár, és ugyanaz a lüktető öröm, dobog, dobog a forró semmiben, ellök magától, eltaszít szívem, és esztelen szorít, szorít magához. Mi készül itt a tenger ragyogásból? Ha lehunyom is süti a szemem, mi kívül izzott, belül a pupillám, itt izzít csak igazán ideben. A világ is csak vele fényesül, az örömtől, aminek neve sincsen. Mint vesztőhelyen olyan vakító és olyan édes, úgy igazi minden. Introitus. Kinyitja meg a betett könyvet, kiszegi meg a töretlen időt, lapozza fel hajnaltól hajnalig emelve és ledöntve lapjait. Az ismeretlen tűzvészébe nyúlni kimerésszel közülünk, s kimerésszel a csukott könyv leveles sűrűjében ki mer kutatni, s hogy mer puszta kézzel, és ki nem fél közülünk, ki ne félne, midőn szemét az Isten is lehunja, és leborulnak minden angyalok, és elsötétül minden kreatúra. A bárány az, ki nem fél közülünk. Egyedül ő a bárány, kit megöltek. Végig kocog az üvegtengeren, és trónra száll. És megnyitja a könyvet. A szerelem sivataga. Egy híd, egy forró betonú. Üríti zsebeit a nappal. Rendre kirakja mindenét. Magad vagy a katatón alkonyatban. Mint gyűrött gödör feneke a táj. Izzó hegek a káprázó homályban. Alkonyodik, dermeszt a ragyogás, vakít a nap. Sosem felejtem, nyár van,
Nyár van és villámló meleg. Állnak, s tudom szárnyuk serebben, a szárnyasok, mint égő kerubok a bedeszkázott szálkás ketrecekben. Emlékszel még? Először volt a szél, aztán a föld, aztán a ketrec. Tűz és ganaj. És néha nap, pár szárnycsapás, pár üres reflex és szomjúság. Én akkor inni kértem. Hallom ma is a lázas kortyokat, és tehetetlen tűröm, mint a kő, és kioltom a káprázatokat. Esztendők múlnak, évek, s a remény, mint szalma közt kidöntött pléjedény. Apokrif. Mert elhagyatnak akkor mindenek. Külön kerül az egeké, s örökre, a világ végi esett földeké, s megint külön a kutyaólak csöndje, a levegőben menekvő madárhad, és látni fogjuk a kelő napot, mint tébolyult pupilla néma, és mint figyelő vadállat, oly nyugodt, de virrasztván a számkivettetésben, mert nem alhatom akkor éjszaka, hányódom én, mint ezer levelével, és szólok én, mint éjidőn a fa. Ismeritek az évek vonulását, az évekét a gyűrött földeken, és értitek a mulandóság ráncát, ismeritek törődött készfejem, és tudjátok nevét az árvasságnak, és tudjátok, miféle fájdalom tapossa itt az örökös, sötétet hasat patákon, hártyás lábakon, az éjszakát, a hideget, a gödröt, a rézsút forduló fegyenc fejet. Ismeritek a dermet vájukat, a mélyvilági kín, ismeritek. Feljött a nap, vesszőnyi fák sötéten a haragos ég infravörösében. Így indulok, szemközt a pusztulással egy ember lépked hangtalan. Nincs semmije, árnyéka van, meg botja van, meg rabruhája van. Ezért tanultam járni, ezekért a kései keserű léptekért. S majd este lesz, és rám kövül sarával az éjszaka, s én hunyt pillák alatt őrzöm tovább vonulást, e lázas fácskákat s ágacskáikat. Levelenként a forró kicsi erdőt, valamikor a paradicsom állt itt. Félálomban újuló fájdalom hallani óriási fájt.
Haza akartam hazajutni végül, ahogy megjött ő is a Bibliában. Irtóztató árnyam az udvaron, törődött csönd, öreg szülők a házban, s már jönnek is, már hívnak is, szegények már sírnak is, ölelnek botladozva. Visszafogad az ősi rend, kikönyöklök a szeles csillagokra, csak most az egyszer szólhatnék veled, kit úgy szerettem, év az évre, de nem lankadt mondani, mit kisgyerek sír deszkarésbe, a már-már elfúló reményt, hogy megjövök és megtalállak. Torkomban lüktet közeled, riadt vagyok, mint egy vadállat, szavaidat, az emberi beszédet én nem beszélem. Élnek madarak, kik szív szakadva menekülnek mostan az ég alatt, a tüzes ég alatt, izzó mezőbe tűzdelt árva lécek és mozdulatlan égő ketrecek. Nem értem én az emberi beszédet, és nem beszélem a te nyelvedet. Hazátlanabb az én szavam a szónál, nincs is szavam. Iszonyú terhe omlik alá a levegőn, hangokat ad egy torony teste. Sehol se vagy, mi üres a világ. Egy kerti szék, egy kinfelett nyugágy, éles kövek közt árnyékom csörömpöl. Fáradt vagyok. Kimeredek a földből. Látja Isten, hogy állok a napon. Látja árnyom, kövön és kerítésem. Lélegzet nélkül látja állani árnyékomat a levegőtlen présben. Akkorra én már, mint a kő vagyok. Halott redő, ezer rovátka rajsza, egy jó tenyérnyi törmelék akkorra már a teremtmények arca. És könny helyett az arcokon a ráncok. Csorog alá, csorog az üres ár. Egyenes labirintus. Milyen lesz az a visszaröpülés,
amiről csak hasonlatok beszélnek, olyanfélék, hogy oltár, szentély, készfogás, visszatérés, ölelés, fűben, fák alatt megterített asztal, hol nincs első és nincs utolsó vendég. Végül is milyen lesz a nyitott szárnyú, emelkedő zuhanás, visszahullás a fókusz lángoló közös fészkébe? Nem tudom, és mégis, hogyha valamit tudok, hát ezt tudom, e forró folyosót, e nyílegyenes labirintust, melyben mind tömöttebb, és mind tömöttebb, és egyre szabadabb a tény, hogy repülünk. Empromptű. Össze-vissza csatangolok, hónapok óta szakadatlan. Öldöklő, édes napszúrás kínos kápráztat éjjel-nappal. Honnéte sok-sok látomás? A víz felől kifordul éppen, tündökletesen fiatal, lebeg a hirtelen sötétben, a part fele csak mosolya. Tüzet fog messze pár vitorla, merőleges déli meleg zuhog a szétszórt kabinokra, s a részletek, a kicsiségek, egy szál virág a puha szélben, mintha egy néma csecsemő forgatná ámuló kezében a dallamok. Szobák során ugyanaz a locsogó dallam, mintha mezitlábas tenger bolyongan a falaikban. De legszebbek a szeretők, sörényük kisüt a homályba, szemérmük szép, utolsó sátra, a szeretők s az alkonyat, a házsorok, ahogy kihújnak, s a házak közt a homokon, a roppant tömegű torony. Ki eszelhet ki nála szomorú? Francia fogoly. Csak azt feledném, azt a franciát, kit hajnal fele a szállásunk előtt, a hátsó udvar sűrűjében láttam lopódzani, hogy szinte földben nőtt. Körülkutatva éppen visszanézett, s hogy végre biztos rejteket talált, övé lehet a zsákmánya egészen, akármi lesz is, nem mozdul odább, s már ette is, már falta is a répát, mit úgy lophatott rongyai alatt. Nyers marha répát evett, de a torkán még alig ért le, jött is a falat, és undorral és gyönyörrel a nyelvén az édes étel úgy találkozott, mint telhetetlen testi mámorukban a boldogok és boldogtalanok. Csak azt a testet, reszkető lapockát, a csupa bőr és csupa csont kezett, a tenyerét, mely úgy tapadta szájra, és úgy adott, hogy maga is evett, az egymás ellen keserülő szervek reménytelen és dühött szégyenét, amint a végső összetartozást is önön maguktól kell, hogy elvegyék, az állatian makogó örömről a suta lábát, ahogy lemaradt,
és semmisülten kupargott a testnek vad gyönyöre és gyötrelme alatt. A pillantását azt feledném egyszer, ha fuldokolva is, de fal tovább, és egyre még, és mindegy már, akármit, csak enni bármit, ezt, azt, önmagát. Minek folytassam? Őrök jöttek érte. A szomszéd fogoly táborból szökött. S én bolyongok, mint akkor is a kertben, az itthoni kert árnyai között. A jegyzetembe nézek és idézem, csak azt feledném, azt a franciát, s a fülemből, a szememből, a számból a heves emlék forrón rám kiált, éhes vagyok, és egyszeriben érzem a halhatatlan éhséget, amit a nyomorult már réges-rég nem érez, se földi táplálék nem csillapít, belőlem él, és egyre éhesebben, és egyre kevesebb vagyok neki, ki el lett volna bármi elességem, most már a szívemet követeli. Mire megjössz? Egyedül vagyok, mire megjössz, az egyetlen élő leszek, csak tolpihék az üres ólban, csak csillagok az ég helyett. A temetetlen árvasságban, mint téli szemét telepen, a hulladék közt kapirgálva szemelgetem az életem. Az lesz a tökéletes béke, még szívemet se hallani, mindenfelől a némasságnak extatikus torlaszai, a pőre örökké valóság. S a tiéd, egyedül tiéd, kezdettől fogva neked készült e nagyszerű egyszerűség. Mint tagolatlan kosár ember, csak ül az idő szótalan, nincs karja, lába már a vágynak, csupán ziháló törzse van. Mindenem veszve, mire megjössz, se házam nincs, se puha ágyam, zavartalan heverhetünk majd a puszta elragadtatásban. Csak meg ne lopj, csak el ne pártolj. Ha gyönge vagy, végem van akkor. Ágyban, párnák közt, utcazajban, iszonyú lenne felriadnom. Pilinszky János verseit a szerző előadásában hallották. Zenei szerkesztő Barlai Zsuzsa. A műsort Varga Zoltán szerkesztette.